Szeptember 7-én a Rákoskeresztúron található Újpiac előtt tartott sajtótájékoztató Gyénémet Erzsébet, a 17. kerület ellenzéki polgármester jelöltje, DK-s fővárosi képviselő, illetve Karácsony Gergely ellenzéki főpolgármester jelölt. A politikusok ismertették programjuk azon elemeit, amelyeket ígéretük szerint megválasztásuk esetén helyszinten teljesítenének. A Rákoskeresztúri Újpiac előtt gyűjtötte a támogató aláírásokat az ellenzék 17. kerületi polgármester jelöltje Gyénémet Erzsébet. A választási programját népszerűsíteni kívánó politikus arról beszélt, hogy vélekedése szerint a legégetőbb kérdés a helyi közlekedési viszonyok normalizálása. Az nincsen rendben, hogy a 17. kerületből csak az Örs-vezértérre a kerület külső részeiről majdnem egy órába telik bejutni. Ez az egyetlen olyan kerület Budapesten, ahol nincsen vonalas tömegközlekedés, se villamosunk, se metrónk nincsen. Van persze két vasútvonalunk, amit az emberek azért próbálnak kihasználni, de ezek mellett a vasútállomások mellett a parkolók is már megteltek, tehát ide P+R parkolókat kell építeni. Addig is, amíg a metró kiér a 17. kerületbe, addig is muszáj lenne a közlekedésen, közlekedés szervezéssel valamit tenni. Van ugyan egy buszfolyosónk, de azt gondolom, hogy aki reggel próbált bemenni a városba a Jászberényi úton, meg délután visszafele kijönni, az pontosan tudja, hogy itt óriási dugók vannak, na ezen is változtatni kell. Gyénémet Erzsébet emellett három olyan területet érintett, amelyek ígérete alapján hangsúlyos szerepet kapnak a programjában. Az első a Ferihegyi úti szakrendelő felújítása, a második a Rákoskeresztúri régi piac jövőbeni sorsának alakítása felújítással vagy a létesítmény elbontásával, a harmadik elem pedig az új lakuszoda korszerűsítése, továbbá a strandon található medencék bővítése. Az eseményen jelen volt Karácsony Gergely, az ellenzék főpolgármester jelöltje is, aki a 17. kerület vonatkozásában elsősorban a légtérzaj enyhítését szorgalmazta. Erre egy hosszú távú megoldást kell találnunk, közösen az állammal és közösen a koncesziót üzemeltető, repülőüzemeltető céggel. Véleményem szerint hosszú távon követnünk kell azt a példát, amit a legtöbb nyugat-európai nagyváros, hogy amikor a légi közlekedés olyan intenzívé válik, akkor egy alternatív repülőteret építenek a várostól messzebb jó közlekedés mellett. A főpolgármester jelölt hozzátette, hogy a közösségi közlekedés optimalizálására a menetrendek összehangolása, valamint a kettes metró meghosszabbítása jelenthet alternatívát. Mindezeket pedig társadalmi bevonással lehetne a leginkább elérni.